Stefán Lengyel vagyok, ipari formatervező. Én terveztem ezt a hátunk mögött álló villamos Bozzai Dezső kollégámmal a 60-as évek közepén. Utazni csak azután tudtam, körülbelül 20 évvel később ismét Magyarországra jöttem. Amikor professzor Stefán Lengyel megszületett Budapesten, akkor, mint Lengyel István, a villamos volt a legnépszerűbb közlekedési eszköz a fővárosban. A 30-as, 40-es években több villamos üzemeltetéssel foglalkozó cég is szállította az utasokat. Bérlet nem létezett. Aki utazni akart, annak szakasz vagy átszállójegyet kellett vennie, és nem automatákból, hanem kalauzoktól. Gyerekkoromra emlékszem arra, a kettes villamos, az úgynevezett Stuka, amit a háború előtt csináltak, az volt egy igazi jó villamos. És ami nekem, mint designernek érdekes így ilyen szempontból, hogy egy design feladat, a vezető ugye nyitott hely, nem volt kabinban, amikor elindultak, hogy kioldotta a kilincset, és a gyorsulástól magától becsukódott az ajtó, olyan dupla tolóajtó volt. És amikor megérkezett a megállóba, és fékezett, akkor kinyitotta azt a kilincset, és a fékezéstől, a tehetetlenségtől magától kinyílt az ajtó. Ez egy olyan műszaki élmény, mint designer szempontból, az mindenki azt mondta, hogy ez egy igazi jó, mert nem kell neki oda motor, mert kihasználja az adottságokat. És a formája olyan volt, hogy csodálatos volt. Lengyel Istvánt már fiatalon érdekelte a forma és a funkció kapcsolata. Építésznek készült. Gyerekkoromban adott az elképzelésem, hogy az egy jó szakma lenne, mert szerettem rajzolni, és főleg az, hogy tetszettek az érdekes épületek. Érettségi előtt valamivel, egy évvel azt hiszem volt az, hogy ez egyik tanárom mondta, hogy téged én ismerlek, téged a technikai dolgok nagyon érdekelnek. Építészmérnökből annyi van, mint rengeteg, hogy van egy új szakma, az neked talán jó lehetne. Ezt úgy hívják, hogy ipari formatervezés. Nem tudtam, hogy ez mit jelent, mert a szót azt nem ismerte még senki. Viszont miután megérdeklődtem, hogy tulajdonképpen miről van szó, azt mondtam, hogy ez mégiscsak jó lesz nekem. És így kerültem aztán oda, hogy formatervező legyek. A lényege az, hogy a tárgyi világ és a használója közötti kapcsolatot megteremteni. Tehát a forma és a funkció az mind benne van abban, de a célja az, hogy a kapcsolat megfelelő legyen. Az a tárgy, amit valakinek a számára én megterveztem, olyannak kell lenni, hogy a használónak pszichológiailag, emocionálisan és persze praktikusan kielégítse az igényeit. Örömet szerezzen. A világháború után az épen maradt villamosok biztosították a kapcsolatot Budapest kerületei között. Ahogy fokozatosan helyreállt az élet a szétlőtt városban és beindultak a gyárak, iskolák, úgy lett szükség egyre több használható járműre. A villamosok többsége 40-50 éves volt. Javításokkal, felújításokkal biztosították a közösségi közlekedést. Aztán a BKV elődjeként működő Beszkárt új csuklós villamosok gyártása mellett döntött. Hát erre mit lehet csinálni? Körülnéztem, megkérdeztem a tanáromat, hogy megfelel diplomának egy ilyen villamos. Hát ez óriási feladat, hát ha hozzájutsz, próbáld meg. És egyszerűen elmentem az Akácfa utcába, és mondtam, hogy olvastam az újságban, hogy villamos akarnak tenni, és 2 telefon ide, telefon oda, fölvittek a második emeletre, vagy harmadikra, nem is tudom, és bevittek egy irodába, bemutattak, és ott ült egy úriember, akinek a nevét sose fogom elfelejteni, mert Gintl Józsefnak hívták, és ő volt a műszaki igazgatója a Beszkártnak. Körülbelül 10 percig beszélgettünk, elmondtam, mit csináltam eddig, milyen terveim voltak, műszaki dolgok érdekelnek. Fogta a telefont, behívott valakit, és
és elkezdtem dolgozni. Lengyel István az egyetemi évei alatt kisebb szerszámokat, például fúrót tervezett. Járművet még soha. Szépen elmentem oda a javítóművébe, és ott szépen az én rajzaim alapján elkészült egy prototípus egy az egybe. De úgy képzeljék el, hogy nem volt kismodell, meg ilyesmi, mert az sokkal egyszerűbb, ott mindjárt egy az egybe originál megépíteni. Diplomára került a sor, óriási nagy felhajtás volt, mindenki meg volt vele elégedve. Körülbelül egy fél évvel később, azt hiszem, 61 őszén vagy 62-ben elindult ez a járat a 63-as vonalon, bár János Kórház és a Nagyváradi között járt a 63-as vonal. Az érdekessége az volt annak, mint egy autóbusznak csak egy oldalon volt az ajtaja, és azért kellett neki egy olyan pályát vállalni, mindig meg tudott fordulni. Tehát azért nem lett belőle egy nagy szám, mert hát a normális villamosnak ide-oda kell járni. A hivatalosan FVV csuklós, a köznyelvben bengáliként emlegetett villamos nem csak Budapesten szállított utasokat. Miskolcon, Debrecenben és Szegeden is közlekedtek, egészen 1978-ig gyártották őket. A délalföldi városból 2018 végén került ez a darab a Közlekedési Múzeumhoz azért, hogy újra régi fényében tündököljön. Amit én szerettem volna, mert a diplomamunkának rajzokon lehet látni még, szögletesebb volt, kicsit jobban hasonlít arra a gancos, a mostani csuklósnak az orrára, de a Bengálinak az volt akkor az 60-as évek eleje, akkor jött divatba, hogy már a vasúti kocsiknál is van, az kicsit hajlított az oldalfal. A bombírozásnak mondják ezt. Csak később aztán egy idő után rájöttek arra, hogy ez rendkívül megdrágítja a vonat, meg az ajtónyílás és egyebeket. De mindesetre meg elkészült úgy, és ezért van ennek egy olyan hatása, hogy kicsit testesebb, és nem olyan, mint egy virágárus pavilon 4 keréken, hanem egy jármű, aminek bizonyos fokú dinamikus formája van, mozgótár, és nem pedig egy állóegység. A bengáli sikere után kapta a felkérést közösen egy idősebb kollégával, Bozzai Dezső formatervezővel, a Ganzmávaktól. Tervezzenek egy másik, a bengálinál modernebb villamost. De egy dizájnterméknél csak akkor beszélünk igazára egy tervezésről, ha a tervező teljesen bele tudja magát helyezni abba a szituációba, amit a később a használó fog érzelni. Tudni kell az, hogy mik azok a mozgások, mik azok a kívánságok, klimatikától kezdve a fogantyúig, az ablak kinézésig. És ezekből a funkcionális adatokból összeáll lassan mint egy checklista, egy gyűjtemény elemekből, és ezeknek az elemeknek a kompozíciója adja aztán ki a formát. A forma abból születik, hogy ilyen mélynek kellene az ablaknak, hogy jól kilássak, ilyen magasnak kellene a fogantyúnak, és a funkciónak a megtervezése az első lépés, és a forma az azért fontos, mert a forma az, amin keresztül az ember, tehát a vizuális észlelésen keresztül, ha meglátom azt a tárgyat, legyen az az érzésem, az első benyomásban az, hogy ez az, amire én vágytam, mert látom, hogy ezt könnyű kezdeni, látom, hogy ez itt kényelmes. Meglátom annak a széknek a formájából már, hogy ez egy kényelmes ülés lesz, és tudom azt, amikor kinyílik az ajtó, hogy ez nem fog engem fejbe vágni, mert látom, hogy kifelé nyílik. A sajtó többször is beszámolt a készülő járműről. 1963-ban egy rajz is megjelent róla. Egy évvel később pedig arról írtak, hogy hűthető-fűthető lesz a jármű. 1965-ben már mint a vágy villamossal beszéltek az új járműről, nem sokkal forgalomba állítása előtt. Előrelépés volt a régi villamosokkal szemben, hogy most nem ilyen fapadló van, rácsos falészekkel, az oldalfal föl van hajlítva, könnyű kitakarítani. Hát, hogy a ülések ne a padlón legyenek meg, hanem a falban legyenek megerősítve, hogy a takarítás könnyebb legyen. Ami a probléma az, hogy a 2 nagy lépcsőn kell beszállni. Hát az tényleg egy tragédia, mert nagyot kell lépni. Magasan van, de viszont az ember bent van, akkor van egy kellemes tér. Mások voltak a tervezési szempontok.
Akadálymentes, alacsonypadlós villamosok akkor nemhogy Budapesten, de a világ más nagyvárosaiban sem léteztek. Az ipari csuklós, ami nevét azért kapta, mert nem házi, hanem ipari gyártásban készült csuklós villamos volt, 230-240 utast tudott egyszerre szállítani. Budapesten a Nagykörúton naponta annyian használták, mint egy metróvonalat. Lengyel István több ötlettel is előrukkolt a villamosokkal kapcsolatban. Két különböző járat áll, egy járdasziget egymás mögött. Az ötletem az volt, egészen egyszerű ötlet. Annak a szárnynak, ami kifelé nyílik, az ablakon kívül rászerelek egy táblát, és amikor kinyílik az ajtó, akkor kilóg a térbe a villamosnak a száma, rendszáma. Csodálatos ötlet, mindenki nagyon tetszett, de nem lehet megvalósítani, nem tudom miért. A másik ötlet volt az áramszedő, hogy a modern villamosoknak már olyan van, mint egy oszlopból jön ki, fönt, ami csúszik a sínen. Ha azt aszimmetrikusan tenni, mert egy oldalon jár, tehát mindig csak jobb oldalon volt, mint a buszoknak ajtó, az azt jelenti, hogy a járdasziget mindig jobb oldalon van, menetirányhoz képest, és akkor a járdasziget fölé tennék egy tetőt, akkoriban az még nem volt divatos, volt egy-két helyen, de nem elterjedve. Megépítenék egy olyan tetőt, hogy a villamos bemegy alá, és ha aszimmetrikus az áramszedője, akkor az áramszedő az kívül marad, még a kocsi bemegy a tető alá. És hát zseniális volt, mindenkinek tetszett, de hát ilyet ezt nem lehet megcsinálni. Át kéne alakítani az egész rendszert. A fiatal szakember időközben tanítani kezdett az Iparművészeti Főiskolán. A tervezés mellett a tanítás lett a másik szenvedélye. Tanársegéd lettem 2 éve a diploma után Zugligetben, és kaptam egy hihetetlen erős impulzust, egy vákumot, hogy ide valamit be kell tenni, hogy én jobban tudom, mint ti, vagy én megmondom nektek, ez egy bizonyos fokú okoskodás. Hogy aztán igazam volt-e, vagy nem, az más kérdés. De az az érzésem, ezt észre is vettem magammal, hogy végül is hogy én rá tudom őt vezetni arra, hogy figyelj ide, az így jobban menne. Csináld ezt úgy. És ebből adódott valószínűleg ez a bizonyos, pedagógiai, életpálya. Aztán nem lehet ebből kiszállni, az a probléma. A formatervezés sem az a hivatás, amit egyszer csak abba hagy az ember. Az ötletek egymás után jöttek, és több közülük meg is valósult. A járművek mellett talán ez a gép a legismertebb alkotása. Ami a legérdekesebb, és kívülállónak is érzékelhető, egy magnetofont, amit úgy hívtak, hogy Calypso. Elmentem a BRG, Budapesti Rádiótechnikai Gyár, bekopogtam, úgy, mint ahogy a Gintlihez elmentem, hogy tervezek egy diplomamunkát, villamos, azt mondja, csináljad. Így elmentem a Budapesti Rádiótechnikai Gyárba. Csinálom, most egy magnót tervezünk éppen, csinálja meg el. Lengyel István egyre több felkérést kapott. A magyar iparnak, az állami vállalatoknak is egyre fontosabb volt, hogy ne csak praktikus, hanem esztétikus termékek készüljenek. 61-ben diplomáztam, 63 tavaszán vettem egy új Wartburgot. Lengyel István a 60-as évek közepén lehetőséget keresett a továbblépésre. A nyugat-németországi Ulmban volt egy rendkívüli és jövőbe mutató formatervező képzés. Az akkor 27 éves tervező odautazott. Olyan volt, mint egy nagy kaland, ugye, turista útlevéllel, Wartburggal, bemegyek a titkárságra, és mondom, miről van szó, hogy szeretnék beszélni valakivel itt a vezetőségből. Tehát kinyílik az ajtó, és ott állja a rektor. Kinyílik, és miről van szó? És akkor mondja a titkárnő, elmondja, miről van szó. Hát jöjjön be, akkor még van időm arra. Kiszórtam az asztalra papírokat, fotókat munkáimról, félretologatta, felit kiszedte, azt mondja, ezeket itt tartom, kollégáimmal megbeszéljük, majd 10 nap múlva, tehát 2 hét múlva kapok egy levelet, pár sor, az rektorátusban megbeszéltük az anyagot, felajánlunk magának egy 1 éves asszisztensi állást, ennyi és ennyi lesz a fizetése, kérjük 2 héten belül a válaszát. Hát így repültem, mint egy el lehet képzelni a 60-as években, az nagy szám volt az ilyesmi. És tényleg elmentem, kimentem, és rendkívül izgalmas volt. És akkor jöttem rá, hogy hát bizony, egyrészt nagyon jó a magyar képzés, mert adtak egy jó bázist, viszont ami a szakmát illeti, ami az
akkori a 60-as években a design, az iparnak a motorját, akkor volt a nagy virágkora. Magyarországon is a formatervezésnek. Ma már világon minden termék egyforma, ha bemegy az nagy áruházba, minden hajszárító egyforma, minden autó egyforma sajnos. Az egy más világ volt. Tehát mindesetre ez egy olyan volt, mint hogy mondjam, karácsony kétszer. Ulmban nem csak a formatervezés tudományát fejleszthette tovább. Új, a szocialista Magyarországon addig alig vagy egyáltalán nem érvényesült szempontok szerint kellett alkotnia. Ulmban az volt, hogy először volt egy hihetetlen, szigorú technikai analízis. Volt egy gazdasági analízis, volt egy piackutatási analízis ahhoz, hogy egyáltalán elkezdhessenek tervezni. Szóval egy komplett nagy gondolatvilág megszületik először, és akkor kezdek tervezni. Németországban volt még, amikor egy másik, később kiderült, egész életét befolyásoló hírt kapott Essemből. Új egyetem alakult, ahol a legmagasabb szinten foglalkoztak volna a formatervezéssel. Nem hagyhatta ki a lehetőséget, kint maradt. Ha Kodálynak, meg a fotballistáknak, meg mindenkinek oda jár, mehet, amihol akar, akkor miért vagyok én köteles egy év múlva hazamenni, ha még egy évet ott szeretnék maradni, és az, hogy nem lehet. Lengyel István sohasem kért politikai menedéket, de mivel a magyar útlevelét bevonták, jó ideig hontalanként kezelték. Azt hiszem, ma is van olyan úgynevezett hontalan útlevél. Bele volt írva, minden országban, Magyarország kivételével érvényes. Lengyel István ekkoriban vált Stefán Lengyellé. Németország befogadta. Bár járművet nem tervezett kint, a sors úgy hozta, hogy megismerte azt a német mérnököt, aki a hannoveri villamost tervezte. Azt a típust, amiből Budapestre is került a 2000-es években. Hát jobb. A hannoveri sokkal jobb szerintem. Részleteiben kiforrottabb, technikai részeit szerintem tökéletes. Lehet, hogy a gyártás technikai oka is van. Formailag nincs különbség nagy. Stefán Lengyel, miközben az Esseni Egyetem tanszékvezető tanára volt, piaci megrendelőktől is kapott felkéréseket, melyeket saját cégén keresztül teljesített. Sikeres lett, ennek ellenére nem tartott fenn nagy irodát, beosztottakkal, titkárnőkkel. Nagyon féltem mindig attól, hogy kötöttségtől, hogy ez akármilyen kötöttség. Ha egy irodá, én látom építész kollégáknál, meg hogy mindig egy iroda. Van 5-6 alkalmazottam, akinek családja van, gyereke van, megbetegszik, és mit történik, olyan jól vagyok én egyedül. Meg vannak nekem cégem, csodálatos dolgokat terveztem, irodabújtótól kezdve számtalan más dolgot. Én élveztem azt, hogy magam ura maradtam. Miközben itthon a BKV-nál úgy döntöttek, hogy a régi villamosokat nem magyar, hanem csehszlovák villamosokra, tátrákra cserélik, a Németországban élő tervező egymás után kapta a felkéréseket és az elismeréseket. Összesen 30 design díjat mondhat magáénak. Tervezett többek között benzinkutat, sörös üveget, lépcsőjáró babakocsit, székcsaládot és írógépet is. Mindjárt 2. Végül is formailag, ami benne van, az mindig ugyanaz legyen, de 2 különbözőt kell csinálni. Kell egy olyan, amit a felnőttek vásárolnak, tehát félig olyan szemi-professzionális gépet, tehát esetleg házi irodák vagy ilyen használt, és egy másikat a fiatal generációnak, és a 60-as évek derekán akkor elindult egy ilyen nagy, színes, vidámabb formatervezés a piacon is, mindenhol tárgyak színesek lettek, és virágosabb, és stb. És oké, tehát 2 különböző. És megterveztem mind a 2-t, itt van a nagy disznóság, mind a 2 írógépben ugyanaz van belül. És az egyik, az megnézik az fiatalok, hát ez a nagyapámnak való, de ez igen, ez nekem meg kell. Tehát magyarul a vizuális, de formatervezése, az esztétikai kialakítással, és azon keresztül elért emocionális hatással egy megfelelő fogyasztói körnek nyújtok egy terméket, és ugyanannak a belső szerkezetű készüléknek egy másik külső kialakításával egy másik fogyasztói körnek elégítem ki az igényeit, illetve nyújtok neki egy olyan terméket, amivel boldognak érzi magát, és ez ágában nem lenne azt a másikat megvenni, mert hát az olyan gyerekes, hát ez meg komolyabb. Tehát magyarul
Egy hihetetlen erős manipulatív ereje van az esztétikának. Németországban 1986 és 2000 között a Német Formatervezők Szövetségének elnöke és a formatervezési tanács tagja volt. Az Egyesült Államokban és más európai ország egyetemein is tanított. Németországban 40 éven át volt katedrája. Tudományát még 80-on túl is olyan elhivatottsággal magyarázza, mintha mindenkit meg akarna tanítani a formatervezés elveire. Nem a papírlappal kezdődik, hanem a probléma megkereséssel kezdődik. Fejbe születik meg a termék, és nem a papíron. A 80-as évek közepétől újabb tanítványai lettek, de már nem csak nyugaton. Hazahívták Magyarországra. Amikor én 20 év után megint Pestre jöttem, az arra vezethető vissza, hogy akkor jött egy új rektor Zugligetbe, iparművészetére, és szerette volna nyugat felé nyitni. Az volt egy 80-as évek közepe. Tartanék egy előadást náluk. De azt mondtam, hogy ha rendesen meghívtok, és hivatalosan, és kapok vízumot, akkor eljövök. Megkaptam, minden eljöttem. 1983-tól a professzor egyre többször jött el Budapestre, adott tervezési feladatokat diákjainak. A vasfüggöny majd a berlini fal lebontása után már vízumra sem volt szüksége. 2000-ben pedig felkérték, legyen tanszékvezető az iparművészetén. Egy érdekes projekt volt az, hogy rávezetni a hallgatókat arra, hogy komplex szisztémba gondolnak, nem tárgyba gondolkozzanak, hanem a tárgynak az egész környezetével milyen funkciót tölt be egy bizonyos termék, és a téma volt egy levél útja. Tehát kezdve attól, hogy egy levélpapír, meg a postaláda, meg a postásnak a táskája, ami a levélnek az útján végig fölakasztható egyre a füzérre, azt mindent meg kell tervezni. Nem egy tárgyat kell tervezni, hanem egy szisztémát kell megtenni. Hova, miben tartozik bele egy tárgy? Minden tárgynak van egy légköre. A villamosnak is, amit bár ő tervezett, sosem utazhatott rajta. Az ipari csuklóst 20 év távollét után próbálhatta ki először. 2001-ben felkérték, legyen tanszékvezető az Iparművészeti Főiskolán. Örömmel vállalta. Célul tűzte ki, hogy a hallgatókat kapcsolatba hozza olyan világcégek, mint a Mercedes, Miele, Braun vezető formatervezőivel, akik nem egyszer szintén tanítványai voltak. Konkrét projektek alakultak. Számos hallgatója állást is kapott ezeknél a cégeknél. 20 év után újra magyar földre léptem, és kimentem a körútra, és láttam a villamost. Érdekes volt beleülni, hogy hát kicsit olyan furcsa. Mondjuk mégis más dimenziója van egy ilyen terméknek, mint hogy mit tudom én, egy fogkefét tervez valaki, vagy pedig egy fúrógépet. Ez egy élmény, és hát hál' Istennek egy formatervezőnek többször van az életében olyan szerencséje, hogy a termékei túlélik magát a tervezőt. Stefán Lengyelt 2007-ben Moholi nagydíjjal jutalmazták, 2008-ban pedig a Magyar Köztársasági Érdemrend tisztikeresztjével tüntették ki.